Gyerünk. Na jó, Nem most... kell férni. Rohadt Feri. Ne sírj. De ne kapd el a füled, mert akkor... Nyald meg De neki fogd előbb a a fejét. fülét. Nyald meg a fülét. A részvevők. Nem. Megyesi Feri. Tóth Nyald a Feri. fülét, bazd meg. Kinga. Én. Pista. Pista. Meg a tű. És a Meg tű. bármi. Az ingyen kurva tű. És a rohadt bármi. Az R betű Lacke. Hogy kell ezzel hátra Komzdú menni? hír, közelíts. Na jó van. Csattintsd át ott. Állj meg. De ne húzz ki, először csak De ne rakd át. kalipáltam már egy De kibaszott, és nem látom a rohadt vért. Ott baszd át neki a fülét. Bazzeg, hajlik a tű, bazd meg. Nem hajlik. Hajlik a kurva tű! Szúrd el teljesen, és hagyd benne. Ne vedd ki, hagyd benne. Hagyd benne. Ott van. Iszak, kurva A anyád. kurva tű. Gyere, fordulj el. Bazd meg. Hát nem. Nem kell félni, bazd meg. Így, kész. Ennyi. Hülye. Rázd a hajad! John Lennon. A rohadt kurvák végre fognak Nem. patakokba. Ahogy nincs ott semmi, amit... De majd kell a halálfejes. Adom De már. hagyd benne, meg mozgasd így, és csak figyelj, ezt még vegyed, figyelj, így kell mozgatni. Be kell melegíteni a lyukat. jó. Tagítom, geci! Nem nagyon érzem amúgy. Tudom, mert lezsítottottam. Először is azt mondtad, amikor az áruszodat szúrták át. Aztán jön a szemöldöködet is el. Aha. Az se fáj. Aztán meg az orrodba. Baz, én ezt... És mindent ezzel a rohadt mocskos kurva biztosító tűvel fogjuk csinálni. A faszodra is nyomunk egyet. Na, Azt hagyd szeretem benne. a lányok, bazd meg. Nem mutatod Anettnak, bazd meg. Feri, gyere! Anyámat kirakom. Hát bazd meg, erre inni kell. A szarsőt csak akarod inni, bazd meg. Rohadt aberrát állatok. Ez van, bazd meg. Vigyorogjál te is. Mocskos fél. Fiatal vagyok, mindenki kell próbálni. Én meg kurva vagyok. Feri, egy mocskos ribanc. Meg még mi? Egy Zsidó. zsidó. I'm all in. I'm all in. Feri, ne sírj. Mondd el, Feri, nézd meg. élveztem. Ó, élveztem. Ez az, nagyon jó volt. Én is, bazd meg. Éj, te élvezted? Hogyne. Mese Pista, jó volt? Ez a beszél. Menjél. Nem, hanem Olyan belül 5 centivel. Nem lesz fel. Mutasd. Na, most már vegyük, mert fel Ez fog a dagadni a beszéd. füle. Ez nem jó. Rakjad el azt a szart. Add ide. Meg amúgy is hátulra szokták szúrni. Ha nem jut eszembe, hátulról teszem be. Mert ez az eleje. A boldogtalan seggel. Az lesz az. Szúrjad, szúrjad! Ott van Feri. Ömlik a véd! Hol a hátulja? Itt van. A lyuknak a hátulja. Szúrjál ki még egyet, ne szarozzál! Oké. Azaz! Hú, bazd meg! De állat! I am the faster! Hol az a szar? Ott van. Felgyújtottad a fülemet? Föl, bazd meg, ez hülye! Ez egy rohadt hentes sintér, geci, bazd meg! Kazivá vagyok, veszi. Mutasd pedig! A végeredmény. Háj, de át, hazamész, anyád megdicsér. Nyomjad pedig! Jól áll. Jó, fura, de jó. All in. De nekem nem a kendős... Mert most úgy megyek szerinted